On a kormánybuli Alfa Bravo Charlie Delta kamera Commons Lake és Head of Department egyértelműen a First AC, a kamera első asszisztense, az operatőr asszisztense, az operatőr irányít minket. Ő mondja meg, hogy mit szeretne tenni, mit szeretne végrehajtani, de az, hogy hogyan csináljuk, azt a First asszisztens dönti el. Hogyan készülünk elő? Ahhoz, hogy elő tudunk készülni egy forgatásra, egyértelműen tudnunk kell azt, hogy mit csinálunk. És ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy én elvárom a kameraasszisztensektől, hogy olvassák el a forgatókönyvet. Mert ez a munka, amit csinálunk, az nem egyértelműen ugye csak A pontból B pontba éles síkhúzás. Ez arról szól, hogy dramaturgiában alkotók vagyunk. A First AC az egy alkotó munkakör. Tudom, hogy sokan nem értenek ezzel egyet, de igenis. Azokat a hibákat, amiket én elkövettem, vagy amit a kollégáimmal együtt elkövettünk, azokat nem kell másoknak elkövetni. Én át tudom adni, hogy hogyan lehet ezeket elkerülni. Meg tudom mutatni azt, hogyha valakinek van szeretete ehhez a filmhez, akinek van egy olyan, mint egy párkapcsolatban, egy true love, tényleg egy feltétel nélküli szeretete, akkor ebben a szakmában elképesztően nagy dolgokat lehet létrehozni, és nem kell attól megijedni, hogy esetleg nem egy alkotó, ez csak egy munka. Ez nem csak egy munka, ez egy nagyon komoly elkötelezés.